Mondta az Úr Jónásnak: kelj fel és menj Ninivébe, kiálts a város ellen. Nagy ott a baj. Most már tudom, hogy nincs mód futni tőled, és ki nem akar szenvedni, kétszer szenved. Így szólott Jónás, s a szeme vérbe forgott. Kimarjult arcán verítéke csorgott. De az árusok csak tovább nevettek, alkuttak, csaltak, pöröltek, vagy ettek, s Jónás elszelelt búsan, s riadtan az áporodott olaj s dinnyeszagban. Elküldtél engem férgekhez a férget, kik ellenedre s fricskád nélkül éltek. Én inkább ültem volna itt a pusztán sorvadva, mint ma gyökéren és sáskán. Megáradt a gonoszság, szennyes habjai szent lábamat mossák.